2005 óta foglalkozik állattenyésztéssel, 2013 óta pedig húsfeldolgozással a püspökladányi székhelyű családi vállalkozás, az Ecomeat Kft. Hamarosan a legkorszerűbb technikával állítják elő a prémium kategóriás marha és bárányhúst, több mint 167 millió forintos állami és európai uniós támogatással. A tervek szerint a június végére befejeződő beruházás keretében a fő utca püspökladányi végén húsfeldolgozó és gyártó üzem létesül, melyet a tulajdonosok szemléltettek Bodó Sándor országgyűlési képviselőnek, illetve Macik Erikának, Nádudvarváros polgármesterének. Az új feldolgozóval jelenlegi üzemkapacitásuk ötszörösét tudják elérni. Szerencsések vagyunk, hogy ezen a településen, ebben a térségben dolgozunk, mert nagyon, nem azt mondom, hogy könnyű, de relatív könnyebb szerintem, mint máshol munkaerőt találni, és olyan munkaerőt, hogy nagyon jó a csapatunk, így van, egyébként így van, tehát ugye szakember, húsfeldolgozó szakember, legyen ez akárki, egy csomagoló kollega, egy raktáros kollega, vagy gépkocsivezető, relatív szerencsésnek gondoljuk magunkat, nagyon jó a csapat. Ugye egybe is, ahogy édesapám mintett, egybe tartottuk a csapatot, ez nagyon fontos volt, hogy találtunk más munkát, akkor, amikor ugye elég sok szabadidőnk volt, az átlátótelepen dolgoztunk, és ugye vártuk a jobb időszakot, ami szerintem most már lassan itt van, vagy azt gondolom, hogy el is kezdődött, ugye a teraszok éttermek, ami nekünk nagyon fontos, és az állaták újra indulhattak. Igyekszünk a lehetőségeinkhez nélkül segíteni, a munkahelyteremtést városunkban, és várjuk a üzem átadót. Igen, igen. És annak is örülünk, hogy így a vírushelyzet sem gátolta meg abban, mert én is szoktam járni erre, és időnként egy-egy fázisát megnézem, hogy hol tartanak a munkálatok, igen. És hogy ez sem akadályozta annyira a további építkezés fejlődést. A cég és az épülő csaknem 550 négyzetméteres húsüzem ügyvezetője, ifjabb Dembrovszky Sándor elmondta, hogy bár a járványhelyzet miatt ők is szenvedtek el forgalomcsökkenést, hiszen zömmel a vendéglátóknak szállították be a prémium minőségű termékeiket, ám biztatóak a kilátások. Tavalyi forgalmuk 80%-át már újra elérték, s további növekedést várnak. Akadtak fennakadások a beruházás tekintetében is, de ütemterv szerint jól haladnak. A család fő számára óriási öröm, hogy gyermekei tovább viszik az általa elkezdett munkát. Az üzem indulásakor mintegy 20 fő helyi és környékbeli munkavállalónak ad majd munkát. Az új üzemben előhűtött, fagyasztott vagy akár szárazon érlelt marhahús is készül majd. A legmodernebb technológiák, a legmodernebb mindenféle követelményrendszernek meg fogunk tudni felelni. Elsődlegesen ugye a magyar piacot célozzuk meg, de szeretnénk majd a később években talán ugye exportálni is, mert büszkék vagyunk arra, amit mi előállítunk, és azt gondoljuk, hogy ennek van keresni valója az ország határain kívül is. Volt alkalmam, akár ezt el is mondom, hogy megkóstolom a terméketeket, és azt tudom mondani, hogy ez biztos, hogy ez a prémium kategória, amire tényleg nyugodtan számíthat a vásárló vagy a vendég. Tehát itt voltunk ugye a kis iroda, itt a nagy iroda, ugye lesz egy előtér, ahol voltunk, ott ugye vízgépek, stb. Fehér ruhák, és akkor itt bejövünk, ebben a részlegben vagyunk most ez a hosszú szakasz. Tehát nekünk a javarész a elvetett terméknek előhűtött állapotú, viszont egy nagyobb igény mutatkozik a fagyasztott termékekre, és egy fagyasztott termék csak úgy tud jól lenni, hogyha az a legyártási fázis után egyből a sokrásra kerül, tehát itt mínusz majdnem 40 fok van ebben a kamrában, vagy lesz nagyon ebben a kamrában, alatt. Óriási légsebességgel, magyarul az adott terméknek a magkőmérséklete pillanatok alatt lemegy a kívánatos mínusz 18, mínusz 20 fokra, és utána a fagyos tárolóval lesz majd tárolva. Ez a darabolóhelyiség itt a henteseknek a birodalma lesz. Nagyon könnyen ki tudják a fiúk mozgatni a negyedeltestet. Itt, ami nem látszik, még ott a végén van előkészítve egy ilyen karos lengedő, egy hidraulikus lengedő, hogy azt mondja, hogy van, hogy 100 kg fölött. Minél kevesebb fizikai. Pontosan.